Sziasztok! A mai napon a fehér beltéri falfestékekről fogok tájékoztatást adni. A Héra beltéri falfesték család sok tagból áll. Ezeket külön-külön most szeretném megmutatni, hogy melyik festéket hová érdemes felhasználni, hová érdemes funkció szerint kiválasztani. A mögöttem lévő falon egy glettelt falfelületen Héra mély alapozó festékkel festettünk, és alapoztunk, és arra festettük fel két rétegben a különböző típusú fehér falfestékeinket. A fal közepén látunk egy tesztcsíkot, szimbolizálja, hogy egy színes vagy egy korábban festett falfelületen hogyan fednek a festékeink. Ez is egy szempont lehet, hogyha fedőképességet szeretnénk minél hamarabb elérni, de különböző más tulajdonságokat is érdemes figyelembe venni. Nézzük először a Héra beltéri falfestékünket, ugye piros tetővel jellemzően található a festékkereskedésekben. Mit tud ez a festék? A terméket felhasználásra készen állítottuk elő, felkeverés követően lehet használni. A festék tetején záró folyadék van, ezeket a folyadékokat bele kell keverni mindig a festékbe, ha ilyet látunk, és utána megkezdhető a festés. A festést a kezemben lévő ProGold Deluxe hengerrel javasoljuk, akkor lehet ezt a fedőképességet elérni, hogyha megfelelő anyaghoz a megfelelő szerszámot, hengert választjuk és használjuk. A festéket önmagában fehérként forgalmazzuk, de Héra színező pasztával egyedileg színre lehet keverni, hogy itt is a tárház az egyedi színkeverésnél kinyílik, amikor elkezdjük színezni, és egyedi színeket lehet belőle előállítani. A következő termék beltéri fehér kategóriában a Héra Gold falfestékünk. A Héra Gold beltéri falfestékről mit kell tudni? Fedőképességében egy 15-20%-kal a piros tetős héránktól már jobb, tehát ha gyorsan szeretnénk fedőképességet vagy festeni, akkor vagy fehér falfestést végrehajtani, akkor a fedőképesség oldalon biztos, hogy hamarabb jutunk el a fehér színig. Itt is a tesztcsíkot lehet látni, itt is kettő rétegben festettük fel, Héra falfixes mély alapozó van a gletten, és utána két rétegben felfestettük. Ugye a csomagoláson rajta van, hogy akár egy rétegben is fed a festék, ehhez mi kell? Ehhez például, hogyha egy fehér Héra 3:1 alapozót használunk, és egy ProGold Deluxe hengert, akár egy rétegben is fedhet a festék. Mondjuk abban az esetben, ha korábban fehér volt a fal, akkor szinte biztos, hogy ezzel a rétegrenddel akkor fedni fog akár egy rétegben is a festék. Ahhoz, hogy egy rétegben fedjen egy fehér falfesték, viszont tökéletesen kell dolgozni, nem maradhat ki a festés folyamán szabad sáv, tehát folyamatosan figyelni kell arra, hogy a festés az tökéletes legyen. A termék szintén zárófolyadékkal van ellátva, föl kell keverni, mielőtt használjuk. Itt előfordulhat, hogy mivel sokkal sűrűbb festékkel találkozunk, hogy akár higítani is kell a festéket ahhoz, hogy szépen ki tudjuk hengerelni. Szintén oldószermentes, szintén szaktalan, tehát nincs kellemetlen illat a helyiségben. Színezőpasztával lehet egyedi színre keverni, itt lehet különböző színekkel, különböző színányatokat előállítani. Ezt a festéket is általános célra, tisztasági festésre javasoljuk. A következő falfesték a Héra fehér kategóriában a Héra Matlatex beltéri falfestékünk. Mit kell erről tudni erről a festékről? Ha minőségben szeretnénk följebb lépni, akkor itt már egy mosható falfesték kategóriába lépünk át. Ez a termék a 2-es nedves dörzsálósági osztályba tartozik. Erről azt kell tudni, hogy itt már száradás követően nedves rongyal lehet törölni a festékről a különböző poros szennyeződéseket, de súrolás állósága az még nem alakul ki, tehát erős szennyeződéseket nem lehet róla majd később eltávolítani. A festék színkeverőgépen van, önmagában fehérként is lehet használni. A kezemben lévő színkártyáról például a Voice of Color színkártya több ezer színáratából lehet választani. Amennyiben fehérbe szeretnénk látni, akkor fehérként is tökéletesen lehet a terméket használni. Mi kell ahhoz, hogy a festék kettő rétegben fedőképes legyen egy falfelületen? Itt is egy glettelt falfelületet készítettünk elő, Héra falfixes mély alapozóval alapoztunk, és két színes tesztcsíkot festettünk a falra. Itt a fedőképességet mutatjuk be, hogy kettő rétegben fed a festék fehérben is. A fedőképesség eléréséhez és a festék minőségéhez szükségünk van egy megfelelő szerszámra. Itt már a ProGold mikroszálas hengerre váltunk. Ez egy sokkal finomabb szemcselosztást biztosít a festéknek. Nagyon homogén, a szóráshoz nagyon közeli festést lehet vele elérni. A szórás kép az úgy néz ki, hogy ha festékszóró pisztolyjal dolgozunk, akkor egy tökéletes falfestést jelent. Itt ebben az esetben ez nagyon megközelíti ez a henger ezt a mintát. Ezzel a hengerrel higítás nélkül két
tökéletes lesz a festékünk. A festék tulajdonságairól még érdemes tudni, a zárófolyadék van a terméken, a zárófolyadékot bele kell keverni a festékbe, oldószermentes a termék, így nincs kellemetlen illata felhasználás közben. A beltéri fehér kategóriában a következő héra termékünk a Héra Color Premium Latex sejemfényű falfestékünk. Jó hosszú neve van, de a terméknek a tulajdonsága is legalább ilyen sok jó tulajdonságot tartalmaz. Ezt a terméket most már csak a színkerülőgépről tudjuk javasolni, de fehér falfestéként is lehet tökéletesen használni ezt a terméket. Mit kell tudni erről, hogy a színkerülőgépen a Voice of Color színkártya több ezer színajánlatából tudjuk ezt kikevertetni, létezik belőle egy literes kiszerelés, ami azt segíti elő, hogy színmintaként kisebb mennyiséget tudjunk bemutatni, hazavinni, fölfesteni és eldönteni, kiválasztani, hogy a megfelelő színt akarjuk-e fölfesteni. A termék a legmagasabb minőségi osztályban van, egyes nedves dörzsálósági osztályban, ami azt jelenti, hogy elsősorban olyan helyiségekben érdemes használni, ahol fontos az, hogy mosható legyen a falfesték, konyha, gyerekszoba, folyosó, előszoba, stb. Hogyha ezt eldöntöttük, hogy hová megy, és kiválasztottuk a megfelelő színt, akkor ki kell választanunk a megfelelő alapozót is hozzá. A mögöttem lévő falon glettelt falfelületen, héra falfix mély alapozót követően, testcsíkokon bemutatva festettük fel kettő rétegben. A felfestéshez szükséges szerszám a Progold mikroszálas henger. Nagyon fontos, hogy ennek a terméknek és minden mosható falfestéknek a mikroszálas henger a megfelelő szerszáma, amivel föl kell hordani. A moshatóság akkor fog kialakulni, ha kettő réteget fölfészünk. Akár alapoztunk falfixel, akár 3/4-es alapozóra mentünk, mindenképpen fontos, hogy kettő rétegben fölkerüljön a festék, akkor fog a moshatóság körülbelül 3-4 héten belül kialakulni, és akkor már lehet a rákérülő szennyeződéseket, ketchupot, mustárt, bort, kávét, egyebet nedves ruhába letörölni. Mit tud a festék? Egyébként pár áteresztő marad a rétegre, de nagyon fontos tulajdonság, hogy ha ezt a festéket használjuk, akkor a pára útját nem zárjuk el, és festéken keresztül a normális páramozgás az megmarad a helyiségekben. A festék oldószermentes, festés során nincs kellemetlen oldószer illat, amikor a festékkel dolgozunk. A mai napon a beltéri fehér falfestékekkel ismerkedtünk meg. Tőlem jobb oldalon az általános célú tisztasági festésre alkalmasabb termékeket vettük először górcső alá, ehhez megfelelő szerszámot és a korlátozott színezőpasztával történő színezhetőségről beszéltem. Mellettem bal oldalon a prémium latex minőségű festékek, amelyek a magasabb minőség célját szolgálják, és ezekkel lehet elérni a moshatóságot, illetve egy gazdag színválasztékból lehet választani. A megfelelő szerszám használatával és a megfelelő festék kiválasztásával jó munkát, jó festést kívánok mindenkinek!